Hány Breyer Ádám könyvet olvastam eddig az életemben? Visszafelé számlálom, nulla sajnos. Hogy kérnél bocsánatot a szerzőtől emiatt? Úgyhogy egy olvasatlan tapló vagyok. Itt vagyunk a 96. ünnepi könyvhéten, ahol a legnagyobb figyelmet Breyer Ádám első könyve, a 71 farkas kapta. A mű középpontjában egy férfi áll, akit a múlt terhe nyomaszt. A kérdés az, hogy lehet-e bocsánatot kérni, lehet-e tiszta lappal kezdeni. Hány Breyer Ádám könyvet olvastál eddig? Egyet sem. Hogy kérnél bocsánatot a szerzőtől? Hogyan kérnék bocsánatot? Megvenném az összes példányt az új könyvéből. Jaj, nem vagyok a kameraképer, bocsánat. Ebben meg is állapodott. Bűntudatot érez, hogy egész nap vezekel itt, mert nem olvasta a Breyer Ádám könyveit? Én nem. Nem ismerem, bocs, tényleg nem. Nem tőlem kell bocsánatot kérni, hanem tőle. Jó, elnézést. Nem csak a nevét hallottam, igen, bocsi, Kitől kérnél bocsánatot a múltban? Lassan tőlem, mert nagyon idegesítő vagy. Kösz szépen. Most majd leányálom. De ott állnál Breyer Ádám előtt, és szint kéne vallani, hogy nem olvastál eddig egyetlen egy könyvét sem. Ezt mivel magyaráznál? Mivel húzakodnál elő? Mi lenne az indokon? Nem tudtam, hogy van. Ezzel azt hiszem jobban megbántanád. Az én hibám, hogy még nem hallottam róla, nem az, hogy ő nem ő telt róla bármit, én nem. Ez nem az első bocsánatkérés. Elég Biztos profi nem. vagy benne. Én is itt vagyok a könyvhéten, tőlem senki nem kért elnézést. Milyen látószöget képvisel, milyen világnézetet, milyen filozófiát, mit szeretne közvetíteni. Mert nem kell a gyerekét az oviba. Viszlát. Kiár Dávid. Breyer Ádám, szervusz. Szia. Hogy könyvet írsz? Igen, ezt az egyet írtam eddig, úgyhogy nem maradt bennem még semmiről. Ezek szerint az italban menekülsz, mert bűntudatot érzel, hogy nem olvastad a Breyer Ádám könyveit. Még egyszer? Te figyelj, ez egy egzisztencialista nyomozás történet valakiről, aki bűntudatot érez egy 20 évvel ezelőtti cselekmény miatt egy nővel kapcsolatosan, és ezt kezdják kinyomozni, hogy követett el bűnt vagy sem. Hogy kéne bocsánatot a szerzőtől? Mert leültem a székre, Ez az egyik, a másik az, hogy nem olvasta a könyveit. nem volt kitéve semmi, nem jelezte semmi, hogy ezt nem Így foglalhat. már 3 hibát követett el. Igen? Nem volt körültekintő, leült a székére, és nem olvasta a könyveit. 3 dolog miatt hogy kéne bocsánatot a szerzőtől? Nem kérek bocsánatot, mert nincs miért. Ki az, akitől még nem kérti bocsánatot, de nagyon szeretnél így az életben? Hát van egy pár ember, de azoktól már nem fogok, illetve, de tudok Mert kérni. megölted őket. Megöltem őket, így van, tönkretettem, és ebben anyagilag ellehetetlenítettem, és így elpusztultak. Miért röhögsz? Mert aki gonosz, az tud ilyenen röhögni. Ha dedikálnád ezt a könyvet, és tényleg ne haragudj, hogy még soha nem olvastam egyetlen egy könyvedet se, de annyi minden történt, ugye háború van a szomszédos országban, meg ugye a könyveken nincsen átstop, hogyha mondjuk csirkefarhátra írtad volna a szöveget, ezt könnyebben meg tudtam volna engedni magamnak. A bűntudat teljesen emberi dolog, úgyhogy abszolút megvan bocsátva, sőt. Olvastál már valamelyik könyvét az Ádámnak? Én nem, de a filmet láttam, a Lefkovicsék. Akkor ne is próbálkozzon ezzel, állítólag lesz DVD kiadásban is. Jó.